Sajnos, de most neked énekelünk azért énekeket, meg verseket, mert azért mindig volt itt valaki, aki megtanulta. Hát meghallgatom, hogy mit tudok énekelni. Itt kopog, ott kopog, megérkezett télapóka, még egyszer. Itt kopog, ott kopog, megérkezett télapóka, suttog a fenyver, zöld erdő, télapó is már eljön. Csendül a fürge, fáncsengő, véget ér az esztendő. Aki kijön a nagy hóba, kip-kop, kip-kop, ki van az ajtóba? Itt van már a nagy sakálló télapó, puttonyába alma, jó mogyoró. Még a télapó itt van, azt is énekeljük el, jó? Télapó itt van, hó a sugája, jég a cipője, leng a sokála, zsákját, te is rá, piros alma aranyát, két szavas húzta, szán repítette, gömbölyű zsákját, hát vele vitte, zsák, te is a piros alma aranyát. Hát ezt én tanultuk neked, télapó, hogy téged köszöntsünk. Üljetek le, kisgyerekek! A hullapelyhecset! És én úgy tudom, hogy a télapó kapott leveleket is. A hullapelyhecset! Nagyon szépen énekeltetek. Úgy örülök neki, hogy ti ilyen ügyes gyerekek vagytok. Hát az óvó néni is küldött nekem egy levelet. Azt mondja, hogy kedves gyerekek, örülök neki, hogy megismertelek benneteket. Van, akivel már találkoztam közületek, de látom, vannak ám újjóodások is itt köztetek. Remélem, nem fél tőlem senki. Én nagyon szeretem a gyerekeket, különösen a jó gyerekeket. Remélem, ti azok vagytok. Akinek még nem sikerült nagyon jónak lenni, biztosan az is nagyon fog majd igyekezni, hogy jó gyerek legyen. Azt írta nekem az óvónéni a levelébe, hogy nagyon sok ügyes gyerek van itt. De azért vannak olyan is, olyanok is, akik nem nagyon szeretnek rakodni. Igaz ez? Igen. Igen, van olyan is. Na, nagyon jó dolog játszani, de játszás után a játékokat mindig a helyére kell ám rakni. Ezt remélem nem felejtettétek el, vagy nem felejtitek el. Nem. Na hát, örülök, hogy ügyesek vagytok. Azt is hallottam, hogy vannak olyan kisgyerekek is, akik szoktak verekedni, meg hangoskodni. Ilyenek is vannak? Igen. Hát ez már nem jó dolog. Az nagyon csúnya szokás. Remélem, ezt el fogjátok hagyni. A panaszkodik a kornében, belekedik. Hát árulkodás is csúnya dolog ám. Nem szabad árulkodni se, mert az óvónéni azért van itt, hogy ő tudja, hogy ki mit csinál. Hát remélem, akkor a csúnya szokásokat el fogjátok majd hagyni. Sőt, egymást csipkedni se sem szabad. Biztosan mindenki betartja majd az ígéretét, és megérdemli az ajándékot.
Nagyon örülök a szép énekeknek, verseknek, amivel köszöntöttetek engemet. Megdicsérlek benneteket a szép rajzokért, festésekért is. Arra kérlek benneteket, hogy mindig egyétek meg a reggelit és az ebédet, hogy nagyon nagyra nőjetek. Most pedig kiosztom az ajándékot, gondolom mindenki megértelmi. Minika, van olyan? Anya, oda kicsit. Te vagy az? Jaj, de örülök, hogy megismerlek. Tessék, ez a te ajándékod. Kap mindenki ám ajándékot, gyertek sorra, te üljél vissza, és gyertek a férfiak is, mindenki kap ajándékot. Ki jön először? Sorba szépen. Sorba. És köszönjétek meg hangosan, hogy köszönöm. Ügyes vagy. Másik valaki? Hát, aki jön, nem baj, a bátrabbak előbb megkapják. Jó, és hangosan köszönjétek meg. Na hát, hogy milyen bátor gyerekek vannak. Szívesen. Te is nagyon bátor vagy. Szívesen. Na, ó, hát te nagyon szép ruhád van neked. Jaj, jaj, hát igen. Na, te is nagyon ügyes vagy. Te is megérdemled. Szívesen. Gyere, Csehény, neked is hoztam. Köszönjük, hogy leesett hozzá. Nem mindenki is jó. Csehény, nagyon szép hajad van neked is. Na hát. Gyere, Csehény. Téged ott jön. Ó, de szép nevet van. Gyere, Csehény. Na, téged is szeretem, téged a kóbát is. Mindenki. Hát gyerekek, megyek tovább, mert menni kell, mert sok gyerek várnak, akkor legyetek jók, ahogy mondtátok, hogy jó tettek, segítsetek a lovónénének árakodni. Nem hallom már. Ja, kiteszed az ablakba? Hát, ki lehet tenni az ablakba, de ha megeszed, akkor az is jó, hogy csak ne egyszerre egyétek meg. Lassan, mert megfájdul a hasat, hogy megkérdezhetjük. Na, legyetek jó gyerekek! Hát nagyon köszönjük, Télapó, hogy eljöttél megyünk hozzánk, és hogy ennyi ajándékot hoztál nekünk. Most hangosan köszönjetek a Télapónak. Sokkal úgy is jól, jó? Szervusz, Télapó! Viszont látásra jövőre! Jövőre is legyetek! Nagyon várunk! Szia, Télapó! Szervusztok, gyerekek! Várunk benned a cégedet jövőre! Szerbusztok, gyerekek! Szerbusztok, te szépen tudtok köszönni! Na hát, gyerekek, ilyen sokan vagytok? Igen! És szerettek óvodába járni? Igen! Jaj, hát hallottam, hogy itt van sok gyerek. Hát örülök, hogy ide értem hozzátok. Mindig ilyen jó vagytok? Jaj, hát ezt nem is tudom, hogy mit is mondjak én nektek. Beléptem az ablakon, láttam, hogy ide csupa jó gyerek jár, tényleg azok járnak ide, meg is győződtem most róla. Ebben a nagykönyvemben az van írva, hogy nagyon-nagyon jók voltak. Még a nevetek is ide van írva, hogy tudjam, hogy kicsoda. Hát, majd így olvasom a neveteket, ha a kezeteket fölemelnétek, hogy a nevetekről is majd megismerjelek benneteket, akinek mondom a nevét, jó? Itt nagyon szép, ügyesen kirakóznak, szépen tudnak verset mondani, énekelni, és nagyon ügyes naposok. Nagyon megkicsérlek benneteket, nagyon ügyesek vagytok. Kucsita Lilla, Balog Amanda, Danó Vivien, beteg szegényket, na hát majd elmegyek, meglátogatom a korosztont. Somogyi Petra, ki gyönyörűen tudtok rendet rakni. Nagyon ügyesek vagytok a versmondásban, meg a körjátékokban is. Még nagyon szívesen rakottok, amikor nem pakolnak szét. Nagyon ügyesek vagytok. Békefi Márk, Seljer Márk, Troják Martin,
nagyon ügyesen építetek legóból, kockákból, nagyon szép elrajzoltok. Aranyos fiúk, nem is szoktak verekedni, megdicsérem őket. E. Vivian, Gólár Zita, Reckner Kira, Varga Daniella, nagyon szépen rajzolnak. Nagyon örülök, Zita, hogy már nem vagy annyira hiszkis, mint tavaly. Örülök, Kira és Dana, hogy már kisen sírdogáltok reggelente, és nagyon szépen köszöntök. Kizmadia Janika, Marton Zalán, az is beteg, azt is meglátogatom majd akkor otthon. Tóth Boton, nagyon szépen tudnak a szőnyegen építeni és legózni. Szeretném, ha Janika és Boti kicsit többet enne, és ha a Zalán se lenne válogatós. És tudjátok, harapni, verekedni sem szabad. Szépen tudtok köszönni, és ügyesen laposkoztok. Megkicsérlek benneteket. Jakab Kamilla. Ő ott van? Hát egy kicsit átgondolkodott. Ja, Sinka Rebeka. Nagyon örülök, hogy már olyan sokat beszélgetnek a lóvónénikkel, és mindketten tornáznak, énekelnek a többiekkel. Hát még akkor, hogy örülnék, a köszönnének is. Naposkodásban is nagyon ügyesek vagytok, megkicsérlek benneket. Huszár Olivér, Nagy Erik, Lovas Gábor, szépen építetek a legóból, kockából, de rakodni is segítsetek ám, hát nem csak szét kell rakodni, hanem össze is kell rakodni. Gáborka és Olivér, mindig hallgassatok a dobónénire. Azt csináljátok, amit mond. Erik, te nagyon szépen rajzolt, és sohasem verekszel. Mindig ügyesen naposkodtok. Ennek nagyon örülök. Most pedig, majd gyertek ide, és kaptok tőlem ajándékot, mert ilyen jók voltatok. Még verset is tudtok mondani? Hát én ezt most feladatom akkor. És akkor
ma. Gyertek, sorba, mindenki. De tudom, kérdezni, én akarom. Nagyon ügyes vagy. Te is nagyon ügyes vagy. Te is nagyon ügyes vagy. Köszönöm szépen, Télapó. Kérdeztem. Nagyon ügyesek vagytok. Kérdeztem. Szívesen. Na Martin, lepenni Martin. Gyere Martin. Köszönöm szépen. Szívesen. Szívesen, neked is. Tabata, gyere te is, neked is mondtam. Te is nagyon ügyes vagy a mindenben. Tessék. Te is ügyes vagy. Szívesen. Gyertek, gyertek, mert még menni kell sok helyen, sok kis gyerek van. Én még a nagycsoport vagyok. Én a nagycsoport vagyok. Gyertek. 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 Tessék, neked is kívülhetően. Gyerekek, azt szeretném kérdezni tőletek, hogy a zobónénik jók voltak? Igen. Igen. Sok szépen tanítanak nektek, ugye? Igen. Akkor megérdemlik ők is a csomagot? Igen. Akkor nekik is adok. Jó. A zobónéniknek. Tessék, zobónénik. Hát gyerekek, örülök, hogy megismertelek benneteket. Legyetek jó, és akkor jövőre is majd találkozunk. Jó! Jó lesz? Jó! Igen. Jó, van gyerekek! Jó, majd jövőre is jövök. Hát legyetek jók gyerekek, megyek még tovább, mert nagyon sok gyerek vár még engemet. Szervusztok gyerekek! Szervusztok! Jaj, ki kopog itt, ki kopog? Jaj, Béla, megérkeztem a gyerekek! Nagyon elfáradt, de Béla fog! Jó, de sokan vagytok ki! Jaj, de örülök neki, hogy váltatok. Nagyon elfáradtam. Gyere, ülj ide. Készítettünk neked egy kis helyet, Télapó. Köszönöm szépen, hogy leülhetek. Nagyon messzire laktok ám ti gyerekek. Ó, Télapó. Nagyon sokat jöttem. Jól vagytok? Igen. Minden itt van. Igen, apó. Igen. Thank you.
nekem. Hát, nagyon hosszú útról jöttem, és ideértem végre hozzátok. Ti már ugye nagy csoportosok vagy. Igen. Igen. És készültök az iskolába is, ugye? Igen. Hát ez igaz. Nagyon nagyot nőttetek azóta, mióta utoljára itt jártam nálatok. Hallottam, hogy nagyon szerettek tornázni. Igen. Versenyfutni. Igen. Kirándulni. Igen. Rajzolni. Igen. Ki hallottad, hogy milyen szépen énekeltek, hogy milyen sok verset tudtok. De sajnos a kiabálások is kihallottottak ám az ablakon. Ezt nagyon szomorúan hallgattam, hogy nem mindenki olyan nagyon jó gyerek. Akinek majd a nevét mondom, az jöjjön ide hozzám, itt álljon majd meg, jó? Kismaria Réka, Kis Blanka, Lovas Helga, Varga Erika. Ti nagyon csendes, jó kislányok vagytok. Mindig szót fogadtok az óvónéninek. A naposi teendőket is ügyesen látjátok el. Szépen rajzoltok. Megérdemlik ezt az ajándékot. Köszönöm szépen. Japak Károly. Nagy Zsombor. Sinka Dávid. Varga Bálint. Ez Varga Milán. Gyertek ide, álljatok! Nektek is mondok valamit. Tőletek így hallottam. Nagyon szépen csendben szoktatok játszani a szőnyegen is, és az asztalnál is. Ügyesen helyére teszik a játékokat. A feladat lapos mindig. Jól oldjátok meg, és szépen színeztek. Nagyon megdicsérlek benneteket. Nagyon ügyesek vagytok. Ti is megérdemlítek az ajándékot. Tessék. Dávid. Ezt nekem rajzoltattam, nagyon ügyes vagy. Köszönöm szépen. Majd elteszem a többi rajz közé. Sokan rajzot kaptam már. Nem is rajzoltam, csak ott van. Nem baj, majd akkor elhozod majd ezt. Kismadia Dorka, Kismadia Viola, Kovács Noémi, Nagy Alexandra, ti is nagyon ügyesek vagytok, sokat segítetek az óvónéninek. Amikor erre jártam, és vesikusztáltam az ablakon, láttam, hogy nagyon szépen takarítottak. Alexandra köpött, ti pedig letöröltétek a bútorokat. Ennek nagyon örülök, de annak nem örülök, hogy étkezés közben mindig rátok kell szólni az óvónéninek, hogy ne beszéljetek. Ugye ezentúl odafigyeltek rá, hogy nem beszélgettek evés közben. Ugye? Megígérjétek. Jó van, nagyon ügyesek vagytok. Kaptok ti is ajándékot, mindenkit, mindenkit. Szívesen. Te is rajzoltál. Jaj, de örülök neki, hogy ilyen szépen rajzoltok nekem. Köszönöm szépen, gyerekek. Na, lesz olyan sok rajzom. Beker Roland, Danó Zsolt, mi van vele? Beter, szegény, majd megnézem akkor otthon. Horváth Máté, Juhász Dominik, Kalányos Martin. Amikor erre jártam, láttam, hogy nagyon ügyesen tudtok kirakózni a tényeket. Gyönyörű várakat, utakat építettek. Szerettek építeni, ugye? Igen. És szeretitek az állatokat? Igen. Vasutas játékokat is? Igen. Emelekedni is szoktatok? Igen. Igen. Igen.
Már úgy hallottam, hogy igen. Nem szabad verekedni. Nem. Hát akkor lehet, hogy nem jól láttam. De verekedni nem szabad. Nagyon figyeljetek. Ennek nem örülök, ha valaki rosszalkodik meg verekedik. Úgyhogy ne verekedjetek máskor, mert az fáj a másiknak, ha megütitek. Na, de azért akkor ki is a járgék. Tessék! Farkas Kristóf! Hani Kristóf! Mind a ketten Kristófot! Kaufmann Norbert! Jaj, te is jól voltál! Köszönöm szépen! Mences Barnabás! Kucsek Lajos! Vörös Valek! Köszönöm szépen! Hát, fiúk, nagyon-nagyon elszomorodtam, amikor láttam, hogy mennyire verekedtek, és nagyon sokat kiabáltok. Így van-e? Igen. Hát, és miért kiabáltok annyira? És miért verekedtek? Hát ennek nem örülök ám. Én ennek nem örülök, meg az óvónénik sem örülnek. Hát itt tudtok ám ügyesek is lenni, ugye? Igen. Karpos Kristó, te szépen hajtogat. Panik Kristó, klassz autókat, trélereket épített, megóvul, úgy van? Nagyon ügyes van. Kaufmann, Norbert. Te meg jól focizol. Szeret focizni, ugye? Akkor meg belőle futballista lesz. Igen, Mentes Barnabás. Te hangosan köszönt mindenkinek. Ugye? Így is kell. Kucsek Lajos, te gyorsan futsz, meg ügyesen úszol. Nagyon örülök neki. Te is. Hát, mindent nem tudtam leírni. Vörös Szalek, te meg már egyedül játszódám. Nagyon ügyes vagy. Megérdemlitek ti is az olyan. Hát, ugye, te is rajzoltál. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Szívesen, tetszön. Tehát, és majd a másik ellenben van valami. Na, hát akkor már felesedünk. Szerzőztök. Legyetek jó fiúk aztán. Köszönöm. Szerzőztök. Legyetek jó fiúk. Hát nagyon örülök gyerekek. Rajzaitoknak. Még azt szeretném megkérdezni, igen, gyerekek, még azt szeretném megkérdezni tényleg, hogy az óvónéni, azok jók az óvónéni? Igen, sok mindent tanítanak nektek? Igen! Szeretnék őket? Igen! Jó, ők is megérdemlik a csomagot? Igen! Akkor ők is kapnak, mert nekik is hoztam már. Ó, igen, köszönjük, köszönjük, akkor nagyon aranyos vagy, Adiós.
szépen tudtok énekelni. Felhúztok gyereket, mert még sok helyre kell menni, még sok kis gyerek választ. Elhállottam nagyon. Majd jövőre jövök, jó? Még van sok ajándékom. Majd megyek, legyetek jó.